Szasztok gyerek... Hogy van ez a tele? Ja. Szasztok gyerekek, képzeljétek, mi történt velünk. Kifogtuk a vihart. Tényleg, hát igazából az a helyzet, hogy elmentünk ugye a játszótérre, és akartunk játszani. Ez itt az Apollo nem játszani, hanem hintáztunk már, mit tudom én. Üttes pancím. Üttes pancím. Na a lényeg annyi, hogy 2015. 5. hó másodikán 2016. 5. hó másodikán olyan kurva szar az idő, hogy baszki, arra nincsen szó. Faszal, mert ilyen 6 óra van, bazd meg, és 6 óra van, bazd meg, és szarrá vagyunk ázva. Tehát... Szarrá. A lényeg, hogy holnap, vagy a héten még, szombaton nem, vagy szerdán, na várjál, most mi van a hétfő? Kedden, szerdán, vagy csütörtökön is, vagy csütörtökön, az ő csatornájukon leszek látható, majd megbeszéljük. Délután majd megbeszéljük, szerintem játékot csinálunk, vagy kérdez feleleket. Fingom nincsen. Akkor elég lesz a beműködésed. Igen. Igazából ennyi lenne. Járjál, rakok valami másikat, ez azért. Lépcső. Nagy lépcső. Na. Mi van? Úgy kb. Ez a videó úgy ennyi is lenne, de... De nem. Az ő csatornája az... A csatornátok. Hát csatornás. Zolét vagy az enyémet? Tiédet. Enyémet? Arra nem töltünk fel semmi magasságot. Akkor az Zolé. Az Zsigmond, kötőjel Barna, kötőjel Zoltán. Jó, hát akkor majd az öccsének a telefonszámot az YouTube csatornáját megadjuk. Belinkeljük. Én elköszöntem, Benji voltam. Saját csatornánkat belinkeljük, nagyon profik vagyunk. ő is faszfáj volt, Dávid. Ő pedig Punci. Szoszi van, gyerekek. Debla.